Szerintem még mindig olyan nagyon hangos itt a vége, hogy Én vagyok páros. nem, még mindenki mindig nagyon. Nem kell más, tök jó, nagyon a végén. Hát igen, mert Zoli megint belekebek, de csak azért, mert mindig bekezd. És én azt szeretném egyszer úgy hallani, azt hittem nem még egyszer ez egészet, hanem csak azt a részt. De jó, figyelj, csináljuk már meg az Zoli egyszer, úgyhogy nem kell. De még egyszer is átmehetnénk, én is Játsszuk onnan és akkor... De előttedről, hogy azért úgy legyen. Zoli, gyakoroljuk be, hogy nem játszol, jó? Jó. Szisz módon, jó? 1, 2, 3, és. 1, 2, 3, és. Megálmodott találkozás, az ő szobája, ez a ház, s ez a ház az én fejem, jobb így nekem. Méhébe zár egy gondolat, elfelednem nem szabad, elfelednem